Hello? Elindult a live, hello? Csókolom. Jó reggelt, Vietnám! Good morning, Vietnam! Főtenge Simmeringet. Tessék. Valószínűleg. Tessék, Hát valahonnan folyik belőle az olaj. Tessék. Légy szíves, törölj le a barátisztádról. Föltengely Simmeringet. Nagyon jó buli lesz, Máté. Nagyon várom. Ugye? Azt streamelni fogjuk élőben. Azt streamelni fogjuk. Now, once they're all off, you should be able to just stick a bar in here and make it loose. Van. Csak kitesszük rá a 18 pluszos karikát, meg 5. perc. 18, 69 plusz. Bazd meg, Tehát- az sok plusz lesz ott. Ha nem fogom eldobni a főtengelyt, vagy legalább benzint hozzatok, mert két opciónk van, vagy megcsináljuk, vagy lelocsoljuk. 50-50. Locsoljuk le. Én arra szavazok már. Én is Úgy amúgy. a felnyaladról. Na, locsoljuk figyeljetek, patkánykodunk kicsit. Feljött. Adjatok fegyverét. Még egy feljött. Nokkolt, szedjetek le. Help. Get me up, get me up. De lelő. Leestem, revivalódok. Nem revivalódok, ne lőjönök. Itt van. Nyugi. Egy lent volt. Jó, jövök vissza. Jön a kör amúgy. Én lehet elugrok. Ti meg majd respawnoltok. Basz meg. Sorry vagyok. Nem meghaltam. Én is. Jetú héttek. Máté túléli. Biztos vagyok. Máté ezért a 370-at egy kicsit szomorúan néz ki. Az nagyon 600 csúnya. gyerek. Nem láttam enni. Mennyit? Ha. Itt van fenn! Máté! Hoppa. Már lábban. Nyugi, jövök érte, figyeld! Van még haverja. Most szopattok, hogy nem feljöttetek. Én feljöttem, csak leestem. Help! Pingelek egy kis helpet. Hát meg a kurva kosztig, geci. Gyere ide, kusz be! Szedd fel! Várjál. Hílelek, majd lőnek. Patrik, nem mozog? Ali, én kurvára bízok benned, mert én felszedem. Ja. Felszedem. Ugranak? Nem tudom, mögülünk is lőnek, mindenhonnan lőnek. Én meghalok. Hát még egy kicsit be kell melegedni. Főleg nekem. Volt egy 1000-es damage. Ez már nem vész. Kaptunk is valamit. Valami kis ikut. Ready! I'm Tölts csak már be, ready! geci. I'm ready! Nincsen atomerő. Patrik! Nyomj egy ready-t! Művelem. Ready, Patrik! Gyertek be ide! Nem tudok oda menni. Nem ott vagyok. Építettem másikat. Van coveröm. Ugye megyek oda segíteni. Csak hogy legyen már egy kis rúgtom. Azt fejezzük be. Nok. Caustic jobbra. Jó, az halt is, nem csak knock. Itt van előttem! Help. Összetted magad? Aha. Bejött! Nekem hílelnem kéne Ali. Tudsz Nem jött. coverolni addig? Aha. Vagy egy ugyanolyan faszkalap a túloldalt, mint a miénk. Szétlövöm az ágyúját. Bazzeg, itt áll mellettem. Ali, Töltök! híltek.
De bazd meg, töltök! Gyorsan heal, gyors heal, ide. Előttünk van. Nak. Beugrott! Vége. Ne, másik izéból. Még egy. Háp, gyors. Itt van fenn egy mögöttünk. Á, De miért ugrál folyton ide amúgy? Patrik, éj túl. Patrik, éj túl. De Patrik még nem is Adszak. került Ali, menj le. már balra le. Ide jövök. Top tier loot, aha. Damage. Amúgy nem akarok senkit kiakasztani, arany Spitfire. Itt azt tudod mi lesz itt? Csak ennyi, hogy Itt lehet minden a flatline-be lootolom. Az arany flatline-t. Meg a triple take-kel én itt jó leszek. Hopp, figyeld a körbe a trükket. Patrik. Itt ez is már legalább. Itt fölötted, Ali. Az meg én nem vagyok. Ja, fölön vagy? Aha. Jó lavasan, de fent, ja. Oka. Akkor szúrjátok a fejüket, gecik. Kapcsoltam. Egy Egy nok. knock. Egyet te is nokkoltál, Patrik? Te Meg. megbehalsz meg. Bételt ki? Egyről is. Bételt ki, és azt mondom. Hozd ki. Ott egy a... Nem. Nem tudok lőni. Van egy alattunk. Knock. Ez? Aha. Zseniális. Mögöttünk is történnek itt Itt jön előttünk két squad. Egy Jobbra, nagy jobbra squad. csak Kal kéne foglalkozni egy kicsit. Jövök vissza. Ott vannak. Nincs shieldje. Á, mögénk, yes, Patrik, jó. Én jöttem vissza. Egynek törtem a shieldjeit, hílelek. Nem vagyunk körbe. Csak az oké. Egy knock. Itt. Húzzunk innen. Bazd meg! Máté. Meghaltam. Ne, rám ugrik egy squad, hát most ezzel mit csinálja? 30 szek. De még van respawn. Ali? Én lehet elbújnék. 43 szeket bírjatok ki. Az 18-at kéne, de nem az is esélytelen, főleg így a körbe. Hát de nem tudok, Oké. mindenki engem lő. Jól kilőztetek fel. Szedd fel. Szedd fel! Patrik! Lőnek mindenhonnan. Szedd fel. Szedd fel! A szemből lőttek csak. Ha meg... Átugrott egy, azt nem láttam, gyere! Jaj. Kiüldöztük innen. Itt van egy velem szemben. Töltök. Itt vagyok fel. Ott van egy, jó. Nem tudom kinek van. Máténak van egyedül izéja, akkor... Gyerekek, nem már. Én itt voltam fenn. Értem, és akkor mit néztél? Ott voltam Octénon. Octént lőttem le.
Csak elkezdtem szedni, nem tudom, valamelyik költöket, aztán leszettek engem is. Hol van? Nyom egy kút, Patrik! Semmit nem láttam. Kész, földön vagyok. Patrik, menj el túl. Csak élj túl. Ó, ezek szartam el. Csak élj túl. Baszd meg. De mi történt, Patrik? De faszom se tudja, bazzeg. Az esetek 3 leesésből 3-szor úgy haltam meg, hogy leérkeztem és meghaltam. 3-ba 3-szor. Amikor mentem fel neked segíteni, 3-ba 3-szor. Leérkeztem és ledaráltak egyből.